Ausztrália délkeleti csücskében található egy hely, ahol tavaly óta a telkek értékének adóztatása a reneszánszát éli. Victoria államról van szó, ahol progresszíven adóznak a telkek akár 2,65% per éves rátával, és az üresen hagyott ingatlanokat akár 4%-kal is sújtják. Az eredmények magukért beszélnek, a tétlen ingatlan befektetők nem tudták a terheket áthárítani, tömegesen elkezdték eladni az idézőjelesen fölösleges ingatlanjaikat. Egy év leforgás alatt több mint 25 000 lakóingatlan szabadult fel. Ez az eddig visszatartott ingatlanok 3,6%-a olyan embereknek, akik ténylegesen ott is laknának. Ez rekordcsökkenés egy olyan adathalmazban, amit 1999 óta jegyeznek. A fogyó bérleti ingatlanok ellenére az állam fővárosában, Melbourneben 1,1%-os lakbércsökkenést is tapasztaltak. A 70-es éveket az Egyesült Államokban egy erős gazdasági zuhanás jellemezte. Egy tanulmány ehhez az időszakhoz kötődően azt vizsgálta, hogy az ingatlan befektetések értékei hogyan alakulnak az 1960-79-es időszakban, majd a 80-as években az úgynevezett rozsdaövezetben. Átlagosan a két időszak között mínusz 14%-os csökkenés látszott. A tanulmányban egy különösen recesszióálló város üt el drasztikusan ettől a statisztikától. Pittsburgh. Itt nem csökkent ez az érték, hanem 70%-kal nőtt. Mit csinált akkoriban látványosan máshogy Pittsburgh? Nos, az ingatlanadóban a telek és az épületértékek külön voltak választva, és a telkek 5-ször erősebben voltak adóztatva, mint az épületek. Hasonló a történet a pennsylvániai Harrisburgben. 1974-ben Stephen Reed nyerte a polgármesteri választást. A polgármester akkoriban egy óriási recesszióban vette át a város kulcsát. Az egyik legfontosabb intézkedése Reed csapatának az volt, hogy a helyi ingatlanadóban szintén külön választotta az épület értékét a telek értékétől, és az utóbbit 6-szor keményebben adóztatta. Ez az intézkedés $0 került, de az akkor már rozsdáló várost drasztikusan átalakította. Az intézkedést megelőzően 4000 ingatlan állt a kis településben üresen. Ez az adat 500-ra süllyedt mindössze pár év leforgása alatt az adórezsim megváltoztatása után. Ez a trend megfordította még a brain drain-t is, aminek a város áldozatul esett. Harrisburg rövid időn belül egy felsőoktatási és kulturális központtá vált. Egy évtized alatt $1,2 milliárd befektetést vonzott az intézkedés. Emellett a helyben élő ingatlan tulajdonosok aránya 90%-ra emelkedett, ami kiemelkedő az Egyesült Államokban. 1898-tól 1914-ig a kínai Kiachou öböl az akkori német birodalom egyik gyarmata volt. A térség fejlesztésével Ludwig Wilhelm Schramayert bízták meg, akinek a helyet gyarmatosított Diederich admirálishoz hasonlóan igencsak negatív tapasztalatai voltak a korábbi kelet-afrikai gyarmatokkal. Az előző gyarmatosítási kísérletek gyenge eredményeket hoztak a birodalom számára. Nem elhanyagolható részben azért, mert általában a kolóniákat tönkretette az ingatlan spekuláció. Ennek megelőzésére Qingdao-ban bevezettek egy 6% per éves adót a telkek piaci értékére. Az eredmény nem maradt el. A helyi kormányzó hivatal több pénzt tudott beszedni, mint amennyi az infrastruktúrák kiépítéséhez kellett, és még az üzletet sem hátráltatták. A rövid időszak alatt, ameddig ezt a németek fent tudták tartani, a térség fantasztikus fejlődésnek indult az autokratikus és gyarmatosító elnyomás ellenére. Ez a siker az akkori német haditengerészetet ideológiailag egy geoista erődményé tette. Emellett Qingdao esete erősen ihlette Sun Yat-sen későbbi politikáját is. Ironikus, hogy az egyébként egyáltalán nem rasszista Henry George nem kedvelte a kínai bevándorló munkásokat. Erre az egyik legsikeresebb követője pont az az ember, aki a modernkori Kína létrejöttéért felel. Naphosszat sorolhatnám még az eseteket. Az 50-es évek Dániáját, Waikikit, Észtországot, Szingapúrt, az 50-es évek Tajvanját. Még találtam egy olyan tanulmányt is, ami 270-nél is több pozitív esetet listáz. Ezen a csatornán gyakran mondom, hogy a gazdaság olyan, mint egy játék. Élvezheti az összes résztvevő, vagy csak a nyertesek. Vagy még ők sem.
A városok listájának felolvasása helyett hadd mutassa be másfajta kísérleteket is, a játékokat. A legismertebb geoista játék éppenséggel a Monopoly. 1904-ben Elizabeth Magie 120 évvel megelőzte a korát, amikor felismerte a gazdaság játékszerű természetét, majd szabadalmaztatta a Landlord's Game című játékát. Bizony, a társas játékot, ami a port gyűjti otthon, az eredetileg egy propagandajáték volt, mielőtt a szellemi tulajdont a Parker testvérek pofátlanul ellopták, és a játékot átnevezték Monopoly-vá. A Monopoly-nak az eredeti változatában 2 játékmódja is volt. Az egyik a Monopoly, amit jól ismerünk, és a játék végén a játékosok általában egymás torkának szoktak ugrani. A másik játékmód a Prosperity, amiben minden ugyanaz volt, mint az előző játékmódban, csak mindenkinek kellett fizetnie telekértékadót is. Emberek, akik játszották a játékot Prosperity módban, arról számoltak be, hogy a játékok sokkal tovább tartottak, és élvezetesebbek is voltak Prosperity módban. Te is kipróbálhatod az eredeti játék megvétele nélkül a Prosperity-t. Elegendő, ha az adó az üres telkek értékének mondjuk a harmada. A telek probléma nem csak a való világban, hanem a virtuálisban is létezik. Rengeteg videójáték van a piacon, ahol a játékosoknak egy korlátos, de létfontosságú, avagy telekszerű erőforrással kell gazdálkodniuk. Ahol ez van, ott spekuláció szokta felütni a fejét. Csak néhány példa. A 90-es években is léteztek már MMO játékok. Talán az első közülük az Ultima Online, amelynek a szerverei még 2018-ban is éltek, és bennük állandó volt a lakhatási válság, mert nem járt elegendő épület a szűkös területekhez. Ugyanez megtörtént a Final Fantasy 14-ben is, és az EVE Online-ban. Ez utóbbiban egy közgazdász, Ramin Shokrizad a geoista elmélet ismerete nélkül megoldotta ezt a játékot megbénító problémát egy visszatartási járadék bevezetésével. Minden, amit a csatornában elmondtam, igazából már ki is volt próbálva több helyen a nagyvilágban. Általában egyenesen arányosan növekedtek a pozitív hatások az intézkedések erősségével. Az egyik leggyakoribb kérdés, amit ezek után szoktam kapni, az az, hogy ha a geozmus ilyen jó, akkor miért nem terjedt el? Most a válasz egyszerű, politikailag széles rétegek imádják az ingatlanból származó ingyen pénzt. A demokráciákban nem mindig a legjobb ötlet a legnépszerűbb, de talán a következő ingatlan lufi kipukkadása után észhez térünk.